Köszöntök mindenkit, a mai videómban egy Multi-Theft Auto map editort fogok bemutatni nektek. Gyakorlatilag ezt a videót annak szeretném csinálni, aki tervezi, hogy saját szervert akar készíteni Multi-Theft Autóban, és egyéniséget akarna belevinni a szerverbe, akkor annak szívesen ajánlom ezt a módot, mert gyakorlatilag bármit meg lehet csinálni benne, ugye azon kívül, hogy kitörölni az elemeket, amik alapból megvannak, viszont bármit hozzá lehet adni vele együtt, amit a Rockstarosok ugye már alapjáraton beraktak a játékba, mint mondjuk ezt a jó nagy gyárat, ezt is be lehet majd rakni, viszont én nem ezt fogom most csinálni, hanem úgy gondoltam, hogy készítek egy ilyen farm-szerű dolgot erre a kis mezőgazdasági ültetvényre, és akkor ezen belül szeretném megmutatni, hogy akkor ezt a map editort hogyan is kell használni. És kezdetben az első, amit szeretnék, hogy megmutassak nektek, az az interfész a játéknak, és hogy hogyan lehet irányítani, meg hogy milyen lehetőségek vannak ehhez a testre szabáshoz, amit én itt most meg fogok nektek mutatni, és amit el lehet végezni. Nos, hát kezdetnek ugye itt repülünk, a WASD gombokkal lehet előre, hátra és balra, jobbra mozogni, és az egérrel lehet körbe-körben nézelődni, és ugye irányítani, hogy merre is szeretnénk menni. Ez ugye olyan alapvető dolog. És ugye az az érdekessége, hogy ugye ilyen repülő módban vagyunk, ami ugye előnyös, mert gyorsan el tudunk jutni egyik pontból a másikba, ahova éppen szeretnénk. És alapjáraton mindig Ganton közepén kezdünk, és onnan lehet akkor elindulni egyéb irányokba. Szóval van ez a repülő módunk, amivel utazhatunk, illetve hogy eljussunk végre a lényegre is, ahhoz, hogy mi tudjunk itt bármit csinálni, ahhoz elő kell hoznunk egy ilyen interfészt, tehát egy panelt a játékban, aminek a segítségével ugye csinálhatjuk tovább a dolgainkat, és kreatívkodhatunk. Ezt az F gomb megnyomásával érhetjük el, amikor ugyanis megjelenik fölül egy sáv gombokkal, illetve a bal alsó sarokban, illetve ugye megjelenik nekünk egy kurzor. Ilyenkor mozogni nem tudunk, csak az egérrel tudjuk kiválasztani azt, amit éppen szeretnénk. A felső sávban található gombok az ilyen alapvető dolgai ugye a map editornak, amik ugye fontosak ahhoz, hogy a szerverünket meg tudjuk csinálni. Rögtön az első gombbal tudunk egy új térképet készíteni, ami annyit jelent, hogy mindazt, amit csináltunk, azt elveszítünk, és teljesen előről kezdjük az egészet. Az Openben ugye meg tudjuk nyitni azokat a mapokat, amiket mi már elmentettünk és elkészítettünk magunknak. A Save-vel ugye, hát gondolom semmi újat nem mondok vele, hogyha azt mondom, hogy ezzel el tudjuk menteni a készítményünket, akkor van itt egy ilyen Options, egy beállítás, amiben beállíthatjuk, hogy mondjuk legyenek-e hangok, vagy az, hogy mekkorák legyenek a map editornak a gombjai, hogy hol legyen a control panel, ugye, amit most éppen megnéztünk, vagy a másik panel, ami ugye eddig a bal alsó sarokban volt, most nem lehet látni. Azt is be lehet állítani, hogy hova rakjuk. Az alapján, hogy balra, középre vagy jobbra akarjuk helyezni, de az, hogy fölülre vagy alulra, azt már nem mi dönthetjük el, de hát ez már végül is csak nekünk könnyítés, mert hogyha valaki megszokott valamit, akkor azt tudja csinálni. Itt be lehet a kamerába állítani, hogy milyen gyorsan menjen a kamera, tehát milyen gyorsan mozogjunk lényegében. Illetve, hogy magukat az objekteket, illetve elemeket, amiket mi berakunk, azokat milyen gyorsan, milyen sebességgel tudjuk mozgatni. Oké. Akkor ugye van egy undo meg egy redo, hogy vissza tudjuk vonni, meg a visszavonást is vissza tudjuk vonni, hogy úgy mondjam. Akkor van egy ilyen locations,
amit mindjárt meg is nézek, hogy micsoda. Ja igen, itt lehet gyorsan elutazni valahova, itt minden egyes helyszín, ami rajta van a térképen, rajta van. Tehát ilyen üzletek, boltok, tehát a 24/7 boltoktól kezdve a fegyverboltig, a Johnson házig el lehet menni, vagy bármelyik rendőrfőkapitányságra, vagy a safe house-okhoz. Tehát itt lényegében megadhatjuk, hogy hova akarunk gyorsan menni, hogyha nem akarunk keresgélni a térképen. Hanem, mint tudom én azt mondom, hogy mondjuk el akarok menni ugye a sofőriskolába Las Venturasban, vagy bocsánat, San Fierroban, és azt mondom, hogy akkor driving school, lányok a driving schoolra, itt ugye kiírja, hogy hol is van a hely, ahova én akarok menni, és akkor én azt mondom, hogy go. És akkor remélhetőleg szép lassan be is igen, betöltötte, és akkor már itt is vagyunk. Gyakorlatilag a belébe jutottunk el magának a háznak, tehát ezt is tudjuk alakítani. Ami igazából csak akkor lényeges, hogyha ugye van egy olyan mód a játékunkban, a szerverünkön, amivel be lehet menni az épületekben. Mert hogyha ugye nem lehet bemenni az épületekbe, akkor nem sok értelme van testre szabni belülről. De végül is ez is egy jó dolog, mert ugye az épületeket belülről is egyénileg meg tudjuk csinálni, azok mellett, az objektek mellett, ugye, amik már alapból be vannak építve a játékba. Igen, akkor ez volt az a locations, és akkor most visszamegyek valami olyan helyre, hogyha tudok, ami... Hát nem. Tehát itt csak igazából igen, itt csak épületekbe tudunk bemenni. De hát az sem egy nagy gond. Rendben, és akkor vannak ilyen bookmarksok, hogy elmenthettünk ide olyan helyeket, ahova vissza akarunk majd térni később, hogy ne kelljen sokat utazgatni. A Grove Street az alapból el van mentve, mert ott kezdődik a játékunk. És akkor ezt kiválasztjuk, azt mondjuk, hogy go, és akkor megint itt is vagyunk a Grove Streeten, a gettóban. Erről ennyit kell tudni, akkor van egy ilyen menüpontunk, hogy Current Elements, vagy hogy kell kimondani, ami azt mutatja meg, hogy mik azok az objektek, amiket mi már egyszer ugye leraktunk. Látható, hogy nálam van már egy objekt, egy ilyen siló, amit leraktam, csak úgy, hogy mutassam, hogy mik vannak itt, és hogyha rányomunk, akkor rögtön oda megy, és akkor megmutatja, hogy igen, ott van az a siló. Ugye ott az egyik, és ott van a másik, amit én raktam le. És akkor itt például olyanokat lehet, hogy fogom magam, ugye rámegyek, és akkor gyakorlatilag ezzel bármit tudok csinálni. Mert sokszor előfordul az, hogy például egy házban, ha le akarunk rakni valamit, akkor valamiért eltűnik a dolog. És hogyha végig is ki akarjuk törölni, akkor ugye nem tudjuk kitörölni, mert nem találjuk, és még a kurzorral se nagyon találjuk meg a dolgot. Akkor bemegyünk erre a Current Elements menüpontba, és akkor megkeressük azok között, amiket már ugye mi leraktunk. Rákattintunk, és akkor rögtön arra fog rámenni, és onnantól gyakorlatilag ki is tudjuk törölni, hogyha az nekünk nem tetszik. Lényegében ennyit kell tudni akkor erről a Current Elementsről. Akkor van egy ilyen menünk, hogy Map Settings, amivel lényegében a szerverünkhöz tudunk ilyen beállításokat csinálni. Például ebben a Game Modes-ban be tudjuk állítani, hogy milyen játékmódú legyen a mi szerverünk. Ugye van az AMX, Assault, akkor van ugye sima Deathmatch, de sima Play is lehet, vagy rész. Ugye hát ez mindenkinél attól függ, hogy mit akar éppen csinálni azon a szerveren. Akkor a metában ugye beírhatjuk, hogy ezt a mapot csinálta nem tudom kicsoda, hogy milyennek a mapnak a neve, hogy milyen verziója a map, stb. Stb. És itt tudjuk beállítani az environmentbe, hogy
hány óra legyen, hogy mekkora legyen a gravitáció a szerverünkön, hogy milyen legyen a játék sebessége, hogy maximum hányan játszhatnak, szóval ez ilyen kis aprólékos munka. Akkor van egy ilyen, hogy nem ez, akkor van egy ilyen, hogy teszt. És akkor innentől kezdve ugye ezt a mapot lehet tesztelni, amit készítettünk. Tehát ennyit akkor a felső sorban levő panelről, és akkor még gyorsan térjünk rá a bal alsó sarokban látható gombokra, hogy még az időnkbe beleférjem. Itt találhatóak lényegében az egésznek a központja, az egész map editornak. Itt tudjuk beállítani és csinálni azt, hogy lerakjunk dolgokat, amiket éppen akarunk. Ugye itt van például ilyen, hogy marker, az object menü, a pad, amivel embert tudunk lerakni, akkor van ilyen, hogy pickup, egy ilyen szívikon jelzi, itt tudunk lerakni olyanokat, hogy ugye, mint például a szív vagy a páncél, mivel életet tudunk növelni, hogyha belemegyünk, ugye, mint a single playerbe is. Autókat tudunk lerakni, és itt van az egyik legjobb funkció, ami nekem nagyon tetszik, ez a World Object nevű kis ikon, kis menüpont, amivel azt tudjuk csinálni, hogy fogom magam és elkezdek menni a térképen, mert igazából ugye nincs semmi ötlete az embernek, akkor mit csinál? Elkezd körbe menni, hogy hát ha talál valami ihletet, hogy ő mit akar lerakni. Mondjuk nekem megtetszik ez a sörgyár, és azt mondom, hogy nyomok egy F-et, és akkor itt van az, hogy World Object. Én rákattintok, és akkor a kurzorom megjelenik, bárhova is megyünk, az, hogy az adott objektre, amire rámentem, ráírja, hogy annak milyen neve, meg hogy hány méterre van tőlem. Ez mondjuk ugye annyira nem is olyan fontos. Tehát leírja, hogy mi a neve, hogy mi a kódja. De hogyha nincsen kedvünk ugye kikeresni, majd az object menüből, amit majd a következő videóban fogok megmutatni, az akkor azt meg tudom csinálni, hogy rámegyek erre a sörgyárra mondjuk, és akkor nyomok egyet bal gombbal, és konkrétan le is másoltam ezt a sörgyárat itt, és tudom magammal vinni. Tehát az eredeti az ugyan ott marad, mert nem lehet ugye kitörölni ilyen alapból oda tett dolgokat, de magammal tudom vinni ennek a másolatát, amit bárhova le tudok rakni. És hát végül is erre jó ez a Word Object gomb, és mondjuk akkor én ezt most gyorsan le is rakom ide. És akkor leraktam egy sörgyárat ide a búzamezők közepére, az udvarával együtt, bent az ott levő, mondjuk azokat a kamion dolgokat, azt hiszem nem rakta oda, de lényegében így tökéletesen le lehet másolni, és lehet vinni mindent, ahova akarunk. Úgyhogy erre jó ez a Word Object. És akkor még az utolsó gomb, ami arról szól, hogy nem tudom miről szól, ezt majd a következő videóban fogom bemutatni nektek, amikor is már elkezdem lerakni a farmra a mi kis házunkat. És majd meglátjátok, hogy akkor azt hogyan is kell és mind kell csinálni. Addig is köszönöm nektek a figyelmet, sziasztok!